esztendős, és édesapja Attila az edzője. Na nézzük az első gyakorlatot, legyen legalább olyan jó, mint a selejtezőben. Halljuk meg! Bírom! Rajta múlik ott dög respekt a rohadt. Dagat vagyok! De dogot, geci, figyelj már! Ouch, my belly! I got your food bus, sweetie? You stupid! Húzza szét az egésznek a büdös picsáját, azt. Ne kamerázzál nekem! Kedvencem, Ed, a kékhajú bagoly. Ready, set, go! Black belt suspect 6'3" running around. Don't be racist. I am a building and I've got news for you. Hey, there's Steven. Blacks and whites are even. How would you feel if the joke was on you? Blacks, whites, Indians, Hispanics. Hello? Good evening. I'm yellow, I'm red. I am Adolf Hitler! Command of the Third Reich! Little known fact also... Sziasztok! Mint láthatjátok, elindultam egy erdei sétára, ugyanis nálunk egész éjszaka és egész idáig esett az eső, most pedig kisütött a nap, és gondoltam, kijövök az erdőbe, mert nagyon sokat olvastam mostanában, hogy milyen jó hatással van az egészségünkre az erdei séta. Did you get suspended again?